Köszöntök mindenkit, a mai tartalomban egy vidéki kisvárosba utaztam, ahol meglátogatok egy ismerősömet, aki vinillemezgyűjtő. Szia Zoli! Szia Tamás! Szeretettel üdvözöllek a csatornán, már körülbelül egy éve beszéltünk arról, hogy meglátogatlak egy Hi-Fi Room Tours keretébe, és most sikerült eljutnom hozzád. Örülök, hogy itt vagy. És mióta van jelen az életedben a vinillemezek? Hát a vinillemez az már gyerekkorom óta. Már nagyszüleimnél próbáltuk, régi Tesla lemezjátszón, pörgetni, forgatni oda-vissza, hát sajnos minden tű bánta ezt. Isten igazából komolyan egy picit később kezdtem el vele foglalkozni, mint egyébként a hifivel. Egy olyan 6 éve. Hifizni egy olyan 7-8 éve hifizek. És miért? Pont ez a formátum? Mindig is a gyerekkori emlékek ott voltak. Meg amikor megkaptam az első Philips lemezjátszómat, egy ilyen műanyag tojás héjas lemezjátszó, születésnapomra kaptam egy nagyon jó barátomtól. Akkor már volt kiépítve egy kis átlagos hifi rendszerre betettem, kaptam hozzá lemezeket is, meghallgattam, és nagyon-nagyon megtetszett az a természetesség, ahogy a vinil tud szólni. Hány albumod van jelenleg? Hát összvisz mindennel a shellakokkal együtt szerintem egy olyan 80 és 100 darab között tippelem. Vinilből elég kevés, szerintem olyan 30 darab körül lehet. Nem gyűjtöm ész nélkül őket, csak azt, ami tetszik, amit tudom, hogy minden nap meg fogok hallgatni, de legalábbis egy hónapban egyszer biztosan. Akkor ebből jön, hogy van egy kedvenc stílusod, amit úgy mindig... Nincs kedvenc stílus. Nem, mindig éppen milyen hangulatom van, olyan zenét hallgatok. Akkor együttesed, kedvenc együttesed, az van? Több is. Depeche Mode, Roxette, akad egy pár. Jó. És akkor most egy gyártói kérdés, van-e kedvenc kiadód, vagy gyártód? Nincs. Tehát nincsen favorit, hogy most a Sony Music, vagy Universal? Nincs. Minden gyártónak van egy-két jó előadója, így én csak az előadókat szeretem. Nagyon komoly felső kategóriás rendszered van. Köszönöm. Honnan indult a rendszer összeállítása? Tehát milyen volt az első rendszered, és mennyi ideig tartott a jelenlegi? Hát az első rendszerem az egy komolytalan házi mozi volt. Az, amikor megszűnt létezni, akkor egy Yamaha X500-as vettem jófogáson szerintem. Ahhoz volt egy kis Brown hangfalam. Nagyon szerettem a hangját. Azokhoz jöttek utána kábelek egy ismerőstől, aki bevezetett végül is az egész hifinek a kisebb-nagyobb rejtélyeibe. Hát utána jött nagyobb hangfal, jött másik erősítő, azután pedig rátértem abszolút a csöves erősítőkre. Volt közben kismillió lemezjátszóm is, dakkom is, RIA korrektorom is. Akkor jelenleg miből áll össze a rendszered, milyen komponensekből? Egy Destiny Experience MK3-as csöves erősítő, ACR Isostatic RP300-as hangfalak, egy Reloop Turn 5-ös lemezjátszó, egy csövesített Zero DAC, illetve egy épített RIA MM. A lemezjátszóban egy Goldring 1042-es hangszedő szedi a hangot. Aminek nagyon jó hangja van. Volt-e olyan komponens, amit lecseréltél, és később úgy gondoltad, hogy ez nem volt jó döntés? Volt. Az összes Heko hangfalam, a mai napig nagyon szeretem a Heko hangzásokat, illetve volt egy Project lemezjátszóm is, amit nagyon-nagyon szerettem, és valahol megbántam, valahol nem, mert van egy érdekes hangja a Projectnek, amit szeretni kell szerintem. Én szerettem ezt az álomvilágot, amit a Project tud nyújtani. A műsor végén egy olyan kérdést szeretnék felrakni, ami
segíthet a kezdőknek? Van-e valami olyan házi praktika, vagy tuning, amit megcsináltál itthon, kipróbáltál, olvastál róla, és megtetszett, és nagyon sokat változtatott a hangján a rendszerednek? Nincs. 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 Egyszerűen nincs. Én is szinte mindent kipróbáltam, amit láttam az interneten, Facebookon ajánlottak. Volt, ami bejött kicsit, volt, ami nem. Én azt gondolom, hogy rendszert, harmóniát kell építeni, nem pedig hinni kell. Nagyon szépen köszönöm az interjút, köszönöm, hogy időt szakítottál a csatornára. Veletek találkozunk legközelebb, sziasztok! Sziasztok!